Ez nem egy szokványos track center. Tehát, hogy ezt több fórumon kihangsúlyoztuk, és most is itt meg tudom erősíteni, hogy ilyen jellegű beruházása a Volvo Trucksnak Európa szinten is nagyon kevés van. Szén-dioxid érzékelőkkel gyakorlatilag szabályozni lehet a befúvott levegőnek a mennyiségét. Ez azt jelenti, hogy ha nincsenek a helységben dolgozók, akkor a szellőzés gyakorlatilag leáll szinte minimumra, 5-10%-ra, hogyha bemennek a kollégák és ott elkezdenek gyakorlatilag lélegezni, akkor érzékeli a rendszer. Szemlátomást egy ipari épülethez, kereskedelmi központhoz képest jóval nagyobb a zöld felület ezen a beruházáson, mint ami előírt. Ez annyira látszik. Az épületet körbe körülbelül 23 000 négyzetméternyi zöld felülettel láttuk el, ahol több mint 120 fát ültettünk, és 40-50 fajta különböző cserjét, amelyeknek a zöldelési, meg virágzási ideje az mindig más, hogy folyamatosan legyen valami olyan, amit jól esik a szemnek nézni. Ezért vannak azok a, szerintünk minimum követelmények, amikből mi nem szívesen engedünk, és ezért nagyon örülünk, amikor olyan beruházónak tudunk dolgozni, akik ezeket tényleg minimum követelményként tartja számon, és nem legyint rá ezekre az apróságokra. Különösen igaz ez a Weinberg kiválasztásánál, hogy a személyes kapcsolatokra hittünk abban, itt a Volvonál egyébként is hiszünk abban, hogy a személyes kapcsolatok, a hosszú távú kapcsolatok alapjai lehetnek egy sikeres együttműködésnek. Ez itt a Weinberg Podcast, mely az építőipar világába kalauzolja el. Beszélgetünk az iparág aktuális trendjeiről, a generálkivitelezés és acélszerkezetgyártás leginnovatívabb technológiáiról és napjaink fenntarthatósági követelményeiről. Naprakész szakértői megoldások a Weinbergtől. Szeretettel üdvözlünk mindenkit a Weinberg Podcast második epizódjában. Az előző epizódban Koi Lászlóval, az Évosz elnökével és Derczó Istvánnal beszéltünk arról, hogy miért nagy a szerepe az építőiparnak a fenntarthatóságban. A mai epizódunkban pedig az ecseri Volvo Truck Center példáján keresztül mutatjuk be, hogy mit tehet a környezetvédelem érdekében egy tervező, egy beruházó és egy generálkivitelező. Ebben a segítségünkre lesznek a vendégeink, Somogyi Tamás, a Volvo Truck Center Service Market és Retail igazgatója. Köszönjük szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm a meghívást. És Borbély János, a Weinberg projektvezetője. Köszönjük, hogy eljöttél. Én is köszönöm a meghívást. A Volvo-ról nem mindenki tudja, hogy mennyire elkötelezett a környezetvédelem érdekében, de mi, akik már csatlakoztunk a beszállítói hálózatotokhoz, mi tudjuk, hogy valóban partnerként tekintetek a beszállítóitokra, és úgy tekintetek a partnereitekre, akiket együtt kell vezetnetek és támogatnotok a zéró emisszió felé vezető úton. Mi hívta életre ezt a konkrét beruházást? Több nagyon erős motivációnk is összeállt, amikor eldöntöttük, hogy szükségünk van erre a beruházásra, és az időzítés is nagyon jó, mindjárt rá is térek, hogy miért, vagy nagyon örülünk neki, hogy ez most valósult meg. Ugye az elmúlt 5-10 évre visszatekintünk, akkor nagyon sok minden változott, ami erős befolyásol volt arra, hogy milyen szempontok szerint tervezzük meg ezt az új telephelyünket. 5-10 évvel ezelőtt nem volt ennyire fontos a munkavállalói elégedettség, az ügyfeleinknek az élmény, amit kapnak egy szolgáltatás igénybevétele során, és nem utolsó sorban a fenntarthatósági kérdések sokkal-sokkal markánsabbak, mint korábban. Úgyhogy emiatt nagyon boldogok vagyunk, hogy ez most került erre sor, elkerülve azt, hogy egy 5-10 éves épület elavultá válhat esetleg fenntarthatósági szempontból, úgyhogy ezek együttese adta meg azt az igényt, vagy fogalmazta meg azt az igényt, hogy szeretnénk elköltözni a korábbi hatékonyan már nem üzemeltethető telephelyünkről. Ha jól emlékszem a kiválasztás folyamatára, a tervezőt, az Óbuda Groupot és a generálkivitelezőt, a Weinberget is nagyon sok szempont figyelembevételével, nagyon alapos kiválasztás után választottátok. Jócskán figyelembe vettetek az anyagi tényezőkön kívül ugye minden ESG szempontot. Mit tudsz nekünk elmondani, mert publikus erről a kiválasztási folyamatról? Igen, ez valóban egy összetett és széles körű tendereztetés eredménye volt, amit végül a Weinberg, illetve az Óbuda Group megnyert, illetve kézbe csaptunk, hogy együtt dolgozunk. Nagyon sok szempontot vettünk figyelembe. Különös hangsúly volt a fenntarthatósággal, megújuló energiákkal kapcsolatos tapasztalatokon és referenciákon. Nagyon érdekes volt, hogy a széleskörű tendereztetés során azért még mindig látszik a piacon, hogy nagyon eltérőek az ezzel kapcsolatos tapasztalatok, előzmények egy kivitelező cég, vagy akár egy tervező cég terén is. De mind a Weinbergnél, mind pedig az Óbudánál határozottan láttuk, hogy ez jelen van.
kiemelten fontos volt számunkra, és hitelesen tudták ezt előadni, hitelesen tudták bemutatni a korábbi tapasztalatokat, illetve nyitottságukat arra, hogy ezen a területen együttműködjünk. Úgyhogy ez nagyon fontos volt, és nagyon sokat nyomott alatba. Illetve ki kell emelnem azt is, hogy különösen igaz ez a Weinberg kiválasztásánál, hogy a személyes kapcsolatokra hittünk abban, itt a Volvonál egyébként is hiszünk abban, hogy a személyes kapcsolatok, a hosszú távú kapcsolatok alapjai lehetnek egy sikeres együttműködésnek. Nagyon örültünk, hogy például a János az első találkozó óta, a Tender első találkozóján már részt vett, és ő képviselte személy szerint a Weinberget természetesen másokkal együtt. Úgyhogy ez kifejezetten fontos volt szintén, amit így hozzáadnék ehhez, hogy láttuk azt, hogy hogyan fogunk együttműködni ebben a másfél évben, amíg elkészült ez a beruházás. Ha már az átfutásról beszélünk, János, te hogyan emlékszel a projekt indítására, meg a fő mérföldköveire? A projekt indítása az zökkenőmentesen kezdődött, de aztán, hogy a kapavágásokat végeztük a földmunkánál, úgy észrevettük, hogy gyakorlatilag a talajvíz az a padlószinttel szinte egyező magasságban van, és ez mind nekünk, mind az Óbuda mérnökeinek és a műszakérnöknek is egy komoly feladat elé állította őket, amelyet egy hosszas tervezési, átgondolási folyamat után körülbelül egy hónapos gyakorlatilag késéssel folytatni tudtuk a munkát. Kialakítottunk egy drén árkot az érkező talajvíz szintnek a csökkentése érdekében. Ez ebben keletkező vizet pedig elszikkasztottuk, és az elszikkasztott vízet újra használtuk gyakorlatilag az építkezés alatt, és ezzel utókezelését végeztük a betonnak. Igen, ez a hátrány, ez egy váratlan előny volt aztán a kivitelezés során, így egy kicsit zöldebbé vált a kivitelezés azáltal, hogy ugye szükséges technológiai vízhez hozzájutottunk abból a talajvízből, ami az első napon átkot jelentett. De ha jól emlékszem, akkor a biodiverzitás érdekében is nagyon sokat tettünk. Ugye korábbi beruházásainkon volt a fészkelő madarakkal már olyan tapasztalat, ami jócskán hátravetette egy-két kivitelezésünknek az ütemtervét, és hogy ezután a talajvíz probléma után ez itt meg ne történjen, itt ugye a gyurgyalagoknak, ha jól emlékszem, készítettünk ideiglenes, vagyis hát ebben az évben átmeneti fészkelőhelyet, ez hogy is zajlott? Igazából a területnek egy része az egy kb. 1,5-2 méterrel magasabban helyezkedett el, mint a többi, és ezen a részen egy függőleges partfalat alakítottunk ki. Ez igazából eléggé kiesett az építésnek az egyéb területeitől, tehát ott elképzelhető volt, hogy egy 3 hónapos időtartam alatt nem nagyon fogunk munkát végezni. Ezen a részen már elkészült az a drénrendszer is, és úgy alakítottuk ki a partfalat, hogy abba a részbe ott be tudjanak költözni. Tudtuk azt egyébként, hogy ez függőleges partfal kell, mert különben, ha egy kicsit is már rézsűs, akkor már nem költöznek bele, és akkor hagytunk nekik gyakorlatilag helyet. Azokon a részeken, ahol pedig dolgoznunk kellett volna, ott egy geotextillel letakartuk, hogy azokra a részekre ne költözzenek, hanem oda menjenek, ahol ez nekünk is igazából kedvezőbb. Volt már olyan projektünk, ahol egyébként meg kellett állítani azokon a területeken lévő munkákat, ami a gyurgyalagokat érintette, így ezt próbáltuk megelőzni ezzel a megoldással. Én soha életemben nem tanultam ennyit a gyurgyalagokról, mint ennek a projektnek a kapcsán, de szerintem ezzel még a Volvo is így lehet. Abszolút. Megtanultunk hirtelen sok mindent ezekről a kis, egyébként csodaszép madarakról, és az egyik legkedvesebb kis sztoria lett ennek a több éves projektnek. Nagyon szívesen beszélgettek róla a svéd kollégák is, amikor a havi követő egyeztetések vagy riportok történtek, mi is nagyon szívesen meséltünk róla, meg szívesen hallgatták, és hát el lehet képzelni, hogy a gyurgyalag szó maga azért nemzetközi környezetben milyen kihívások elé állította mindenkit, de tényleg ez egy nagyon jó példa arra, hogy mennyire igyekeztünk már az építkezést is fenntarthatóbb módon végezni. Ugye ezt nem említettük az előbb, de ugye nem csak az volt a szempont a kiválasztás során, hogy maga az épület majd, ha elkészült, akkor egy lehető leginkább
fenntartható módon működjön, hanem az is fontos volt, hogy maga az építkezés fenntartható legyen. És ez egy jó példa rá, hogy mind a kettő, amit említettünk végül is, a talajvízkezelés, amit telken belül szikkasztunk el, tehát nem vezetünk el máshova, hanem borítjuk fel a vízháztartást, amennyire csak lehet, illetve hát a gyógyalagok, hát ez meg... Hát talán még ez a témához kapcsolódik az, hogy a területen lévő humuszt, azt végül is a telken belül raktároztuk, és az építkezés befejeztével, hát illetve a vége felé gyakorlatilag ennek a jelentős részét ezt hasznosítottuk is, és egy olyan szép, kellemes zöld felületet hoztunk létre, ami szerintem örök életre büszkesége lehet majd ennek az egész beruházásnak. Igen, én egyébként ezt talán az elején el kellett volna mondanom, hogy a Volvo volt olyan kedves, és a projekt átadását követően meghívta a Weinbergnek a hát elég jelentős számú küldöttségét, talán 80-an is elmentünk a 300-ból ennek a projektnek a átadás utáni bejárására, és ez az átadás utáni bejárás ez ilyen szakmai szemmel nagyon sok érdekességet rejtett. Az egyik az, hogy szemlátomást egy ipari épülethez, kereskedelmi központhoz képest jóval nagyobb a zöld felület ezen a beruházáson, mint ami előírt. Ez annyira látszik az építkezésen, hogy ahogy behajt az ember a busszal, egyből ki tudja szúrni, hogy hopp, hát itt nem 40% zöld terület van kimutatva, és 1%-kal sem több, hanem bizony ráadásul ebben is a biodiverzitásra ügyelve nagyon sokféle növényel betelepített, szárazságtűrő növényekkel betelepített gyönyörű zöld felületek, egy nagyon kellemes és nagyon természetes környezetet teremtettetek az épület körül. Megkockáztatom, hogy szebbet, mint ami a környéken található, ahol ugye azért döntően felhagyott szántóföldek vannak. Igen, ez abszolút így van. Nagyon fontos volt számunkra, hogy ne csak beszéljünk róla, vagy ne csak elvek szintjén mondjuk azt, hogy zöldek vagyunk, hanem ezt meg is tudjuk mutatni. Leginkább a dolgozóinknak, ügyfeleinknek természetesen, meg a külvilágnak is, hogy a környezetvédelem, a környezet számunkra fontos, és amennyire lehet zöldítettük ezt a területet, és a ki nem használt részeket szerettük volna zöldként látni, és úgy, ahogy említetted is, úgy beültetni, olyan növényeket választani, amik egy kis ökoszisztémát hoznak ott számunkra létre, és nem pedig egy síkú füvet, ami mondjuk nem tudom én, a későbbiekben nem biztos, hogy többletet vagy addicionális értéket képvisel, hanem igyekeztünk ezt jól megtervezni, és olyan hangulatot létrehozni, olyan zöld területeket, amik tényleg hasznos és tényleg értékes mindenki számára. Igen, én úgy gondolom, hogy ezek az erőfeszítések, amiket tettetek a tervezőkkel közösen, vagy a tervezők számára az igényeiteket meghatározva, ezek döntően a gondosságban összpontosultak, vagy nem mondom, hogy abban merültek ki, de nem minden jár kötelezettségvállalással az ESG szempontok közül. Rengeteg minden egyszerűen csak egy kis gondolkodást igényel, hogy egyébként kisebb munkával, kisebb ráfordítással fenntartható zöld területeket tervezzen meg egy tervező. Ezt egyszerűen csak igényként kell meghatározni, és döntően így szivárognak le föntről a nagy beruházók, a Volvo Group részéről az igény, így szivárog le a kis vállalkozókhoz, ahhoz a kertészhez aztán, aki utána letelepíti a gyepszőnyeget is, hogyha azt rendelik tőle, de amennyiben azt rendelik tőle, hogy szárazságtűrő fűmagot vessen, és ne öntözzék egész évben ezt a zöld felületet, abban az esetben azt fogja csinálni. Tehát itt van az a szerepvállalási feladata a Volvónak, amit a Volvo föl is vállal, hogy viszi magával ugye 50 000 beszállítóját azon az úton, hogy zéró emissziós vállalattá váljon. Ráadásul ugye ti ezt a 2040-es évre tűztétek ki célul, ami mögött ugye az a matematika, vagy az a magyarázat, hogy átlagosan a teherjárműveiteknek az élettartama az úton az 10 év, így hogyha a párizsi klímacsúcsban meghatározott célokat 2050 helyett 2040-re éritek el, akkor nektek már a futó flottátok is zöld szemlélet szerint gyártott jármű lesz addigra, mire a legtöbb gyártó még küszködve talán esetleg elérheti a célját, úgyhogy nekünk nagyon jó volt csatlakozni ehhez az erőfeszítéshez. Ez abszolút így van, és csak pár gondolat erről, tényleg nem túlzottan részletekbe menve, ugye a Volvo Trucks, vagy akár a Volvo csoportnak a fenntarthatósági stratégiáját. Ugye van egy nagyon nagy csomag, ami a klímahatásokat fókuszálja. Van egy nagyon nagy csomag, ami az erőforrásokat, és van egy, ami az embereket. Ugye nagyon
komplex az a fenntarthatósági stratégia a Volvo csoport részéről. És nagyon sokat beszélünk arról, vagy könnyű információkat szerezni azzal kapcsolatban, hogy mi történik a járművekkel. Ugye rengeteg információ kering arról, hogy hogyan lehet csökkenteni a szén-dioxid kibocsátását a járműveknek, milyen tervek vannak, milyen célok ezzel kapcsolatban. Amit ehhez hozzátennék, hogy egyértelmű és tiszta stratégiánk van azzal kapcsolatban, hogy maga a retail operáció, maga a hálózatműködés hogyan válik karbonsemlegessé az évek során. Nagyon ambiciózus terveink vannak ezen szén-dioxid kibocsátás csökkentésére. Ugye 2019 a bázis évünk, és 2025-re már egy egyébként módosított, felülbírált és megnövelt célszámunk van a szén-dioxid kibocsátásának csökkentésére. Ez még 2022-ben 25-30%-os csökkenés volt erre a 6 évre előirányozva. Most azt mondjuk, hogy 50%-kal legalább csökkenteni szeretnénk a hálózat működéséből eredő szén-dioxid kibocsátást. És örömmel tudom jelenteni, hogy itt ez Magyarországon mi ezt jelentősen túl teljesítjük, és ennek az egyik legnagyobb, vagyis a legnagyobb kontribútora ez az ecseri beruházás. Óriási hatása van a kibocsátásunkra, és azt tudom mondani, hogy jövő évre szimulációink szerint 80%-kal csökkentjük 2019-hez képest a szén-dioxid kibocsátást a retail hálózat üzemeltetésében, ami egy óriási szám, egy óriási bővülés. Hát gratulálunk, hogy ehhez mi is hozzá tudtunk járulni, ez pedig tényleg külön öröm a számunkra. Én egyébként a bejárást úgy kezdtem, hogy rossz címet ütöttem be a Waze-be, és a marketingvezető kollégámmal mi először megnéztük a régi irodaházatokat. Akkor volt összehasonlítás. Ahol egyébként azt tapasztaltuk, hogy hát egész más a környezet. Ugye az új irodaházatok hőszivattyús fűtésű, János, javíts ki, ha tévedek, de a hőszigetelések választásától kezdve nagyon sok anyagon, a bejáráson is kvázi laikus szemmel is lehetett látni, hogy a fenntarthatósági szempontok alapján lettek kiválasztva, betervezve, de hát a régi épülethez képest ennek az energiahatékonysága is egész más dimenzió. Hogy is van a napelemrendszernek az aránya körülbelül a hűtési igényekhez képest? Ez egy kvázi zéró energiájú épület, ha jól emlékszem. Napenergia jelenlegi teljesítménye az ugye nincsen még egy teljes hónap szimulációnk, nem hogy egy teljes év, úgyhogy ezt még nehéz. Amit kalkulálunk, illetve a tervezők az Óbuda segítségével szimuláltunk, azt látjuk, hogy kb. 50-60%-át tudjuk az energiaigényünknek napelemekből előállítani jelenleg, és a fennmaradó részt pedig zöld energia vásárlásával pótoljuk ki. Így érjük el azt, hogy a lehetőleg kisebb legyen a karbonlábnyomunk a működés során. Természetesen megteremtettük annak a lehetőséget, hogy tudjuk bővíteni ezt a kapacitást. Szeretnénk tesztelni, szeretnénk meglátni, hogy hogyan alakul egyrészt maga a teljesítmény, másrészt azt, hogy hogyan alakulnak a szabályozók a tekintetben, hogy a hálózattal együttműködve, az elektromos szolgáltatókkal együttműködve mi a legjobb irány, tudunk-e hálózatban visszatermelni tartósan, vagy érdemes esetleges saját magunk tárolni, és ebben tovább lépni. Ez nem egy lezárt folyamat. Abban gondolkodunk, hogy egy fél éves üzemeltetés alapján hozzuk meg a következő lépésről a döntéseinket, és kiválasztjuk a legjobb utat. És addigra már lesz a saját felhasználásotokról is egy kicsit megbízhatóbb historikus adat, mint a tervezésiek voltak. János, hogy is van az épületnek a hűtésének, a fűtésének a vezérlése? Hát igazából a napelemmel kapcsolatban még annyi, hogy észrevételem van, hozzászólásom, hogy az eredetileg tervezett napelem résznél a tetőn bizonyos részeknek az átalakításával többet tudtunk elhelyezni. Ez mindenféleképpen a megrendelő részéről is egy igény volt, és ezt meg is próbáltuk valósítani, mert sikerült is, azt hiszem, hogy 22,5 kW-tal több napelemet tudtunk így a tetőre elhelyezni, amelyet kiegészítettünk még egy inverterrel, és így a Volvo által felhasználható energia az összesen 30 kW-tal megnövekedett. Ez azért egy elég jelentős tétel itt az egész létesítmény szempontjából. Az energia pedig gyakorlatilag hőszivattyúval történik a hűtése és a fűtése az egész épületnek. A teljes épület automatikai rendszer vezérli. Az épület automatikai rendszerhez csatlakozik
egy szén-dioxid érzékelős rendszer, amely a szén-dioxid érzékelőkkel gyakorlatilag szabályozni lehet a befúvott levegőnek a mennyiségét. Ez azt jelenti, hogy ha nincsenek a helyiségben dolgozók, akkor a szellőzés az gyakorlatilag leáll szinte minimumra, 5-10%-ra, hogyha bemennek a kollégák és ott elkezdenek gyakorlatilag lélegezni, akkor érzékeli a rendszer, és a légcserét azt elkezdi növelni, addig a mértékig, amíg az szükséges. Ezzel úgy tudunk energiát megtakarítani, hogy abban az időszakban, amikor nincs bent senki, akkor gyakorlatilag az épületnek a szellőzése az teljesen leáll. Ettől teljesen el voltam ragadtatva a bejáráson is egyébként ettől a funkciótól, amikor 80-an végigvonultunk az irodaházon, és egyik helységben a másik után gyulladtak ki a piros ledek a szén-dioxid érzékelőkön, és kapcsolt be a szellőzés. Egyszerűen az nem luxus, hogy akkor is menjen a szerződés vagy szellőzés, amikor nincs senki egy helységben, az pazarlás. Tehát ezek azok a szempontok, amikkel igazándiból tényleg sokat lehet tenni egy épület fenntarthatósága felé. Az árnyékolók természetesen, hogy csökkentsük a felmelegedést, illetve a hűtési rendszer is úgy működik az épületen, hogy képes az épület egyik felét, a napnak kitett felét úgy hűteni, hogy a másikat még fűti. Ezek ugye a komfortot és a munkakörnyezetet egyszerre javítják, miközben ez a modern fűtés továbbra is jóval kevesebb energiát használ, mint akár egy gázkazán, amit 2 évvel ezelőtt még teljesen természetes lett volna, hogy egy ilyen típusú épületbe beszerelnek. És itt még gyakorlatilag a melegvíz termelése is a dolgozóknak a zuhanyzáshoz, tisztálkodáshoz, az is hőszivattyús technológiával történik, azt is eltároljuk nagy tartályokba, és szabályozzuk annak is a hőmérsékletét, előkészítjük. Előforgató rendszer van, hogy amikor a dolgozó megnyitja a zuhanynál a vizet, akkor ne 3 perc múlva jöjjön majd a melegvíz, hanem 10 másodperc múlva ott van, ezzel is ügyelve arra, hogy a vízfogyasztás az minimalizálva legyen. Hát a 700 lakásos lakóparkban, amiben lakom, én csak álmodozok egy ilyen rendszerről. Sokan álmodozunk róla. Ez nem egy szokványos track center. Tehát, hogy ezt több fórumon kihangsúlyoztuk, és most is itt meg tudom erősíteni, hogy ilyen jellegű beruházás a Volvo Trucksnak Európa szinten is nagyon kevés van. Miért speciális ez? Ez azért speciális, mert nem kizárólag a műhely szolgáltatásokat és alkatrészértékesítést, vagy az új autóértékesítést foglalja magában az épület, hanem sokkal több funkciót. Ez Magyarországnak központi telephelyünk, importőri tevékenységet, back-office tevékenységet, training center tevékenységet, és ezen felül a track center tevékenységeket foglalja magában. Tehát itt egy jelentős, a műhely területek mellett, raktárterületek mellett egy jelentős irodaépület rész is található a komplexumban, és ez nem egy jellemző beruházás. Ez viszonylag ritkán történik, hiszen az importőrök, a Volvo Trucks importőrei, azok stabilan, régóta, több évtizede helyben működő leányvállalatok. Így van ez nálunk is. Nem sűrünk el, éppen ebből kifolyólag nem sűrünk el épületet váltani. Nálunk ez most szükséges volt, 25 éve voltunk már a korábbi, egyébként kicsit faramúci módon idéglenesnek szánt korábbi telephelyünkön. Egyedülálló, hogy nagyon ritka Európában is, hogy egy ekkora retail beruházás megvalósul. Igen, nagyon fontos a korunkban ez az életciklus szemlélet már, hogy amit végzünk és amit üzemeltetünk utána, azt akkor 25 évre ideiglenesre, vagy 50 évre véglegesre tervezzük. Szóval ez igazándiból az szerintem, ami az építőiparnak a szerepét egy kicsit megnöveli a nehéz iparokhoz képest. Az, hogy amit mi produkálunk, azt utána 50-100 évig üzemeltetik, és az 50-100 év után is el kell bontani, és az 50-100 év üzemeltetés alatt borzasztó környezeti károkat tud okozni egy rosszul megépített épület, szóval el lehet menni egy szigetelő csíknak az elhagyása mellett, de hogyha egy homlokzat nem légtömör, akkor az nem lesz légtömör a következő 50 évben, és folyamatosan magasabb üzemeltetési költségeket fog produkálni. Úgyhogy ezért vannak azok szerintünk minimum követelmények, amikből mi nem szívesen engedünk, és ezért nagyon örülünk, amikor olyan beruházónak tudunk dolgozni, akik ezeket tényleg minimum követelményként tartja számon, és nem legyint rá ezekre az apróságokra. Tamás, te hogy tapasztalod, mennyire máshogy használnak egy ilyen épületet? Tudom, hogy még csak augusztusban volt az átadás, és nem olyan hosszú a tapasztalat a régi irodaházhoz képest, de úgy tapasztalod, hogy környezettudatosabban is használnak egy környezettudatos szempontok alapján épült épületet a bentlakók? Igen, ráadásul ugye augusztusban volt az átadó, de szeptember végén költöztünk át, úgyhogy
gyakorlatilag holnap lesz egy hónapja. Most, hogy számolom, hogy holnap lesz egy hónapja, hogy átköltöztünk. Úgyhogy nagyon frissek a tapasztalatok, de azt gondolom, több hatása van, tehát sok szempontot kell figyelembe venni, amikor egy ilyen modern, korszerű, fenntartható épületben, zöld épületben költözünk át a régi helyünkről, azért ez egy kultúraváltás. Tehát, hogy azért ez nem túlzok akkor, amikor azt mondjuk, hogy egy ilyen sok hatás is a szervezetre, illetve az emberekre, hogy teljesen más körülmények között dolgozhatnak és végezhetik a munkájukat. Már az építkezés során igyekeztünk sokat kommunikálni arról, hogy mik azok a zöld megoldások, amikre büszkék lehetnek ők is, meg mi magunk is, hogy ezt sikerült megvalósítanunk. És azt gondolom, hogy lépésről lépésre azért ez csak beivódik mindenkinek az érzései közé, illetve kialakul egy büszkeség, hogy én büszke vagyok arra, hogy ebben az épületben dolgozhatok, büszke vagyok arra, hogy a vállalat az nem csak szavakban, hanem tettekben is bizonyítja, hogy készen áll a változásra, és képes egy ilyen beruházást végigvinni. Úgyhogy én azt mondanám, remélem, hogy nem kockáztatok nagyot, hogy egy hónap után is érezhető az a hozzáadott érték, vagy hozzáadott hatás, ami a kollégák részéről jelen van, vagy amit a kollégák közvetítenek, rengeteg pozitív visszajelzést kaptunk. Nem csak a fenntarthatóság miatt, mert ugye ezt azért nehéz, munkavállalóként nem szeleteli az ember ennyire szét, hogy most a fenntarthatóság, ez meg a komfort, hanem az összbenyomás, az összhatás, hogy egy ilyen munkahelyet hoztunk létre, nagyon sokan pozitívan értékelik ezt, és mi meg nagyon örülünk, hogy látjuk, hogy ennek ilyen hatása van és működik. Igen, erről beszéltünk egy kicsit az adás előtt is, hogy ez a föntről lefelé szivárgása ezeknek a szempontoknak, ez nagyon jól megfigyelhető abból a rétegből, ahol mi most tartózkodunk. A beszállítóinknak egy részét még egyáltalán nem éri el a környezetvédelem, vagy az ESG-re való igény, viszont amikor bekerülnek egy ilyen környezetbe, mondjuk az egyik építkezésről átköltöznek az Ecseri Volvo Truckra, és azt látják, hogy hát itt bizony a helyszínen szelektálva kell gyűjteni a hulladékot, mert az nem elfogadható magyarázat, hogy majd elszállítjuk, és ott majd valami a vállalkozó kiválogatja, akkor azért rájuk is egyszerűen rájuk ragad. Tehát ez a szemléletformálás, ez végigmegy az összes alvállalkozó, mindenkinek, aki részt vesz a projektben, és aki utána használja az épületet. Ezt János, te hogy élted meg ezen a projekten? Hát törekedtünk arra, hogy maga a hulladékanyagoknak a gyűjtése a szelektíven történjen, külön gyűjtöttük az acélanyagokat, külön gyűjtöttük a papíranyagokat, külön gyűjtöttük a maradék építőanyagokat, illetve hát természetesen volt egy kommunális gyűjtő, ahova az egyéb keletkező szemetet gyűjtöttük. Az elszállítás is ennek megfelelően külön történt a lerakóhelyre, ezen felül pedig a területen keletkező, mondjuk úgy, hogy betonhulladékot, ami a betonmosóból és az egyéb bontásokból, mert sajnos olyan is volt, keletkezett, azokat pedig összedaráltuk, és gyakorlatilag a helyszínen hasznosítottuk, útalapba, meg egyéb olyan helyeken, ahol ez megfelelően felhasználható. A Weinberg acélszerkezeti gyártóüzemmel is rendelkezik, és hát persze magától értetődő módon mi gyártottuk azt az acélszerkezet mennyiséget, ami ebben az egyébként előre gyártott vasbeton épületben felhasználásra került. Az egyik elsők voltunk, akik környezetvédelmi terméknyilatkozatot készítettünk a termékünkhöz, és azóta is szinte minden évben, de legalább 2 évente felülvizsgáljuk, hogy mit tudnánk tenni a gyártásunknak a zöldítése érdekében. Pont Andrea Füderrel hallottam egy interjút a The Green Steel Challenge podcastban, egy acélipari podcastban, ahol a Volvo Groupnak a beszerzési vezetője nyilatkozott arról, hogy hát ők bizony 1,2 millió tonna acélt használnak egy évben, és a tendencia az, hogy azért szerzik be az alvállalkozóik számára az acélt, mert a Volvo Trucksnak már van akkora súlya egy beszerzés során, hogy ő bizony hozzáfér úgy zöld forrásból származó acélhoz, ahogy a beszállítói még nem. Ez valóban így van. Ez egy nagy kihívás. Egyébként Andrea Füderrel csak egy gondolat, hogy ő személyesen hagyta jóvá a Weinberges szerződésünket, tehát ez is beszerzés volt, nem csak a járművek alapanyagát, hanem akár ezt a beruházást is ő hagyta jóvá többek között. De visszatérve, ez valóban egy nagy kihívás, ugye hatalmas acélfelhasználók vagyunk a járműveinken és egyéb hajtáslánc gyártásához rengeteg acélt használunk föl. Ráadásul ugye az is egy trend, hogy az akkumulátoros elektromos járművek
összességében nem kevesebb, hanem legalább annyi acélt használnak fel, mint a korábbi társaik. Úgyhogy elképesztően fontossá vált, hogy mennyire zöld az az acél, amit felhasználunk. És ugye ebbe iparági elsőként megállapodást kötött a Volvo Trucks, illetve a Volvo csoport egy svéd acélszállítóval, akinek nagyon ígéretes technológiája van erre vonatkozóan. Hát ezt csak meg tudom erősíteni, és örömmel halljuk, hogy a Weinberg is ilyen területeken dolgozik. Még egy pont, hogy jól választottunk, azt gondolom, partnert az építkezéshez. Mi ugye mind a hárman ismerjük a projektet, és be is jártuk, de a hallgatók valószínűleg még annyira nem. Megtennéd, hogy néhány számot is, néhány adatot is sorolsz, hogy körülbelül mit építettünk, mennyi idő alatt? A létesítmény az körülbelül 5600 négyzetméter alapterületű, az irodarész a fejépülettel az 3 szintes, a szintenként körülbelül 1000 négyzetméter alapterületű, található benne egy melegítőkonyha, található benne egy belső átrium, mely a dolgozók elégedettségét szolgálja. Gyakorlatilag ott is zöld növényzet található, nagyon kellemesen lehet ott időt tölteni. Ezen kívül az épületet körbe körülbelül 23 000 négyzetméternyi zöld felülettel láttuk el, ahol több mint 120 fát ültettünk, és 40-50 fajta különböző cserjét, amelyeknek a zöldelési, meg virágzási ideje az mindig más, hogy folyamatosan legyen valami olyan, amit jól esik a szemnek nézni. Köszönöm szépen. És Tamás, akkor ti hogy érzitek magatokat az új épületben? Mindeneket ez az új épület 150 munkatársunk második otthona, és bízunk benne, és nem csak bízhatunk, most már szerintem ki is jelenthetjük az első tapasztalatok alapján, hogy ebben nagyon nagyot tudtunk előrelépni a korábbiakhoz képest. Sokkal komfortosabban, sokkal korszerűbb körülmények között, és ami a legfontosabb, a korábbi telephelyünkhöz képest egymáshoz sokkal közelebb dolgoznak a munkatársaink. Tehát egy sokkal interaktívabb, sokkal közvetlenebb életteret, munkateret hoztunk számunkra létre ennek a beruházásnak a során, és ettől nagyon sokat várunk. Egyrészt az ő napi jólétük tekintetében, illetve hatékonyságunkban, produktivitásunkban, kreativitásunkban azt gondolom hatalmas előrelépés lesz. És ezekhez készültek olyan terek, amiket János már említett, hogy például az irodatérben az átrium, ami úgy tudunk kimenni, friss levegőt szívni, vagy a napot egyszerűen csak élvezni, hogy nem kell elhagynunk az épületet. Vagy ott van a teljesen összehasonlítatlanul megfelelőbb hely az étkezésre, amit létrehoztunk, egy nyitott terasszal, szintén egy olyan szegmense az épületnek, amit azt gondolom, hogy ügyfeleink, kollégáink, bárki szívesen használ és élvezheti. Emellett a tágas, világos, nagy ablakokkal ellátott irodaterek, illetve tárgyalók, amik szintén nagyon komfortos és élhető élettereket hoztak létre. És arról nem is beszél, hogy a belső hangulat is, ugye ti már jártatok ott, nehéz ezt pár mondatban leírni, de egy olyan otthonos, hívogató légkört próbáltunk teremteni, ami segíti a munkavégzést, és hogy az emberek jól érezzék magukat. Ezen kívül, ahogy említettem is, több funkciónk, nagyon sok funkciónk dolgozik itt. A finanszírozási terület, a pénzügyünk, a controlling területeink, a service market támogató csapat, az új autóértékesítés, a használt autóértékesítés, egy training center, ami egy jelentős részt visz egyébként az egész épületből, hiszen itt gyakorlati oktatás is folyik. Tehát nem csak elméleti oktatás, hanem gyakorlati oktatás is, ami nyilván leszeparált, dedikált műhely területet igényel. Ezek mind-mind funkcionálnak. Ezen felül karosszériajavításra alkalmas műhely területünk is van. Ehhez egyébként egy speciális acélszerkezetet gyártottatok nekünk most így, ezt nem is említettük még, egy nagyon precíziós szerkezet, ami a alvázak egyengetéséhez szükséges. Tehát sok-sok funkció, nagyon sok embert érint, nagyon sok ügyfelünk élvezi ennek már most ennek a hatását. Reméljük, hogy tényleg szintet tudunk lépni az ügyfélkiszolgálásban, illetve a dolgozóink elégedettségében egyaránt ezen az új telephelyen. Hát amikor eljöttem a bejárásról, akkor én is úgy éreztem, hogy bizony fel kell kötnie a konkurenciának a gatyáját, ha ebből a csapatból el akar csábítani valakit, mert nem lesz elég egy kicsit a zsebében nyúlnia, mert a munkakörülmények meg a hangulat azok tényleg olyanok, mint hogyha az ember Svédországban lenne. Köszönjük ezt a pozitív visszajelzést, itt megerősítő. Mi köszönjük szépen még egyszer a megbízást.
A vendégeink voltak Somogyi Tamás, a Volvo Truck részéről, és Borbély János, a Weinberg projektvezetője. Köszönöm szépen. Köszönjük a meghívást. szépen a meghívást. Minden nézőnek és hallgatónak köszönjük szépen a figyelmet. Várjuk Önöket vissza a következő epizódra 1 hónap múlva. Kérjük, kövessenek bennünket LinkedIn-en, Facebookon, Instagramon, és iratkozzanak fel a LinkedIn hírlevelünkre. Ez itt a Weinberg Podcast, mely az építőipar világába kalauzolja el. Beszélgetünk az iparág aktuális trendjeiről, a generál kivitelezés és acélszerkezetgyártás leginnovatívabb technológiáiról és napjaink fenntarthatósági követelményeiről. Naprakész szakértői megoldások a Weinbergtől.